Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm Blaskó Borgálát, és minden színházrajongó, minden székesfehérvári színházrajongó nevében gratulálok a harangozó Gyula díjhoz. Azt hiszem, hogy ez egy mérföldkő egy pályafutásban mindenképpen. Köszönöm szépen. Igen, ez egy nagyon, nagyon rangos szakmai és állami kitüntetés, úgyhogy nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy egy ilyen elismerésben részesülhettem. Hát ez mindenképpen növeli az ember ázsióját, vagy mércéjét, mértékét. Úgyhogy ez már mindenképpen nagyon megtisztelő, hogy ezt megkaphattam. A mai beszélgetésnek legyen a következő a mottója: nem úgy akarok mozogni, mint egy táncos, azt akarom megmutatni, ami mozgat. Ezt nem más mondta, mint Filippina Braus. És azt hiszem, hogy el fogunk jutni addig, hogy miért is fontos ez a mondat az ön életében, az ön szakmai pályafutásában is. De inkább induljunk el onnét, amikor 10 esztendősen úgy döntöttek önök a családjával együtt, hogy balettművész lesz. Azt hiszem, hogy ez egy életre szóló pillanat volt. Igen, a szüleim mindketten színművészek, és én Miskolcon nőttem fel, és a Miskolci Nemzeti Színház tagjai voltak a szüleim, és mindig is aktív mozgású kislány voltam, és nagyon nyulánk, vékony, filigrán alkat. Nagyon sok mindenki azt tanácsolta, hogy próbáljuk meg a balettintézetbe a felvételit, ráadásul vendég szerepelni volt Markó Iván győri balettársulata a Miskolci Nemzeti Színházban, és Ladányi Andrával láttam a Bolerót, és ez nagyon megpecsételte ez az élmény az én jövőbeni elképzeléseimet, hogy valóban lehet, hogy ezen a pályán van nekem is a helyem, vagy hogy legalábbis akkor még nem fogalmazódott meg bennem, hogy a balett, vagy a klasszikus balett az irányom, hanem inkább az, hogy a színpadon való létezés, vagy a művészi kifejezésmód az számomra is talán teret adhat, vagy nyújthat. Tehát egy kicsi lány elindult Miskolcról, az Értől, ha úgy tetszik, hogy táncművészként eléri az óceánt. Igen, a klasszikus balett, hát az intézet az egy 10 éves intézeti létforma, ott minden előnyével és hátrányával kell ezt elgondolni és felmérni, de hát egy nagyon nagy alázatra, fegyelemre és szolgálatra nevel, tehát hogy nagyon, nagyon tisztában lesz az ember, hogy a munka az egy hivatás. És viszont ennek vannak hátrányai is, hogy bizonyos kereteket és határokat szab az ember számára, és akkor már így 10 évesen megfogalmazódott bennem, hogy én valami mást keresek a táncban is, meg a művészetben is, és hogy ez a közeg, ez nem szűk lesz számomra, vagyis nem is az, hogy szűk, hanem a saját szenvedélyemet, a saját önkifejezésemet, azt nem tudom belecsempészni, mert ott szabályos vagy adott koreográfiáknak kell megfelelni, meg ez a megfelelési vágy, vagy ez a kényszer, ez engem inkább korlátoz és békjóz és lefokoz, mint hogy kiteljesítene, vagy kinyitna, vagy szabaddá tenne, és akkor elkezdtem keresgélni magamban először, aztán pedig felmérni, feltérképezni a lehetőségeket, hogy hol tudom megtalálni az én utamat, vagy hol nehéz volt a döntés? Nem biztos, hogy nehéz volt, hanem inkább sorszerű vagy isteni, mert nagyon sok pszichoszomatikus jelei mutatkoztak, és sérülékenyé váltam testileg, lelkileg, és ez eredményezte azt, ez a kényszer állapot, hogy ne a technikára, ne pusztán a szakmára és a tánc minden lépésére koncentráljak, hanem hogy ezeket a sérülékeny, érzékeny oldalaimat hogy tudom én saját magammá és a világ számára érthetővé tenni. Ezt Somlyó György úgy írta le, a hasonló lelki állapotot, hogy mikor megkérdezte, hogy tudod, kik a boldogtalanok, akik kétségbe esetten műmelik azt, ami másokból úgy fakad, mint a virág. Ez egy gyönyörű mondat, és kérdezem ezt azért, hogy ennek ellenére döntött úgy, holott akkor ott volt Bozsik Ivettel, a fantasztikus Isadora Duncan. Ez már a
ez végül is a diplomavizsgámra készült, és az Ivett javaslatára, ajánlatára felvételiztem a Pinabaus iskolába ki Németországban, mert az Ivett mondta, hogy neki mindig egy vágya volt, hogy a Pinabaussal dolgozhasson, vagy legalábbis a közelébe kerülhessen, és ez neki nem adatott meg, úgyhogy nekem átadja, úgymond így hagyományként, vagy öröklői vonalként ezt a vágyát, és hogy én próbáljam meg beteljesíteni, és akkor nekem ez így akkora erőt adott, és akkora nagy indító löketet, hogy így bátorságot merítettem, és nekivágtam a nagyvilágnak. Úgyhogy igen, ez nagyon, nagyon megtisztelő volt az Ivett részéről, hogy ilyen fiatalon, 20 évesen engem erre az útra léptetett, vagy terelt. És akkor felvettek ki Németországba, és ott majdnem 7 évig éltem, és dolgoztam, tanultam. Nagyon-nagyon szép időszaka volt az életemnek, amihez mai napig visszanyúlok, és amiből merítkezem. Ezt, hogyha újra születnék, is ugyanúgy szeretném élni ezt az időszakot. Mi mindent lehetett megtanulni a legendától? Elsősorban nem is, megint nem formai, meg nem is didaktikus, vagy megfogható, megfogalmazható dolgot, hanem inkább egy gondolati síkot, egy szellemiséget lehetett átvenni, vagy igazából konkrétan nem lehetett átvenni, hanem átérezni, vagy legalábbis a lehelletét, vagy a szelét megérintett a szele ennek. De hogy hát a mentalitásban, vagy az ember saját magához való hozzáállásában nyújtott nagyon nagy, nagyon eredményes és nagyon nagy pecsétet, vagy stigmát, vagy nem tudom. Szóval, hogy az inkább mentálisan, hogy én mit keressek mindig is a művészetben, hogy önmagamhoz képest én hova tudom tenni, a művészet hogy hat rám, én azt hogy tudom kivetíteni. Szóval, hogy inkább egy szellemi mérce volt, vagy egy szellemi útmutatás. Ide élik, amit Mihály Barisnyikov mondott, hogy nem másoknál próbálok meg jobban táncolni, hanem magamnál. Igen, igen. Tehát igen. Valamelyes. Mi fogadta itthon? Én úgy jöttem haza, vagy azért jöttem haza, mert egy koprodukció alakult. A németországi csapat és Magyar Éva szervezte egy tavaszi fesztiválra, ez a Stigma című előadás volt, a Merlin Színházban volt a bemutatója, és akkor a Magyar Évával, aki a Sámán Színház vezetője volt, én elkezdtem dolgozni, és akkor különböző darabjaiba beletett, több más darabok is készültek, és itthon ragadtam. Tehát, hogy nem volt ez egy tudatos döntés, én még szerettem volna visszamenni, csak aztán itthon annyi lehetőség jött, hogy nem tudtam összeegyeztetni és összeszervezni a kinti és az itteni létezésemet. Ráadásul itt élnek a szüleim, meg ide kötnek a gyökereim, és azt gondoltam, hogy mit keressek a nagyvilágban, amikor végül is itt van a hazám. Ehhez képest én meg elég hűséges típus vagyok, úgyhogy volt perspektíva a jövőmben. Rengeteg feladat találta meg, rengeteg feladatot, koreográfiát, majd a koreográfiáról majd kicsit később találta meg. Elégedett volt a pályájával, illetve hát most következik, hogy miért gondolta úgy, hogy koreográfusként is megmutatja elhivatottságát? A kreativitás, vagy az alkotási kedv az egész gyerekkoromban bennem volt. Tehát, hogy én egész kiskoromban én rendező szerettem volna lenni, vagy jelmeztervező, tehát mindenképpen valami a teremtő, vagy az alkotással kapcsolatos hivatást kerestem. És ami megfogalmazódott már egész gyerekkoromban, hiszen hát színházban nevelkedtem, ott nőttem fel, tehát a jelmezraktárakat, meg a színházi folyosókat futkározva bejártam, tehát hogy ezt a fajta ízt, illatot, azt én már nagyon kicsiként magamba tudtam szívni, tehát hogy biztos voltam benne, hogy ez a közeg, ez engem már így beszippantott. És hát a koreografálás az pedig, mivel a táncban azt éreztem, vagy azt gondoltam, hogy meg tudok fogalmazni egész egyéni, vagy speciális
mondani valót, ami másnak is örömet vagy gondolatokat ébresztően tud újat mutatni, ezért jelentkeztem a film és színház művészeti, vagy színház és filmművészeti, sose tudom, hogy hogy van, a egyetemre, és ott a koreográfus szakra felvételt nyertem, és hát ott meg igényem volt, hiányom, hogy amit mondjuk a balettintézetben kimaradt művészileg, művészettörténet, zenetörténet, vagy színháztörténet, dramaturgia szempontjából, irodalomtörténet, azt bepótoljam, mert azért az a 7 év németországi idő, az kiszakított ebből a légkörből, ebből a magyarországi millióból és kortárs tánc szénából, ami éppen akkor kezdett el becsöppenni, hiszen a rendszerváltás után nagyon sok időnek kellett eltelni ahhoz, hogy a kortárs tánc Magyarországon teret tudjon hódítani. Tehát éppen akkor, amikor én hazajöttem, akkor kezdődött ennek a kivirágzása, és én frissként jöttem ebbe, csöppentem vissza, nem ismert senki, elfelejtettek a balettintézet után, én ugye 20 évesen kimentem, és majdnem már 30 voltam, mire hazajöttem. De pont az aktív korszakomban mentem el, és mire hazaértem, mert ez 30 év, az már nálunk egy középkorúnak számít táncművész szempontjából. A táncművész léte tehát kiegészült a koreográfia tudásával. Ez teljesítette? Akkor még nem kezdtem el önálló darabokat alkotni, mert táncművészként meg eléggé foglalkoztatva voltam, és a Bozsi Kivettel dolgoztam. A Közép-Európa Táncszínházban Horváth Csabával akkor ismerkedtem meg, vagyis hát nem akkor ismerkedtem meg, mert ismertük korábban is egymást, de hogy akkor kezdtünk el aktívan egymással dolgozni, és ki voltam elégítve minden szempontból, tehát nem volt hiányérzetem, hogy én most azért kezdjek el valamit megfogalmazni, mint koreográfus, mert egyszerűen olyan mondani valóm van, ami feszélyez és kitörni vágyik. Tehát nem volt erre igényem vagy vágyam. Nagyon sok évnek kellett eltelnie, amíg azt éreztem, hogy na most van egy olyan mondandóm vagy közlendőm, amit muszáj, hogy elmondjak, mert nekem ez problémát jelent, és lehet, hogy úgy tudom általánosítani, hogy többekhez eljut. Székesfehérvár, hiszen megérkeztünk elvileg. 2013-at írtunk szeptemberét. Ez egy új időszak az életében. A Horváth Csabáik is ide kerültek, nem titok, nagyon örültünk neki, hiszen tánctagozat nem volt a Vörösmarty Színházban, legalábbis ilyen szintű sohasem. És fontos volt, hogy Hargita Ivánnal, Bagó Bercivel Horváth Csaba is megérkezett, és egy teljesen új, ha úgy tetszik, új hang és új mozgásforma is meghonosodott itt. Első pillanatban bizonyos volt benne, hogy itt a helye? Vagy volt a kétség? Igen, Csaba hívott, tehát a Horváth Csaba, a Csaba által érkeztem ide. Én nem egy külön magként kerültem ebbe a társulatba, hanem a Forte társulaton keresztül a Krisztik Csabával, az Andrássy Mátéval, Kádas Józseffel és én, tehát mi négyen a Forte társulatból ide kerültünk Csaba ajánlatára, vagy ezt felajánlotta, megbeszélte velünk, és volt hely, úgyhogy örömmel jöttünk. Én nagyon féltem, tehát ezt megmondom őszintén, én nagyon féltem a kőszínházi struktúrától, tehát hogy én sosem dolgoztam előtte, nem voltam tag kőszínházban, és féltem ettől a rendszertől, hogy ugyanaz, mint a balettintézetben, ugyanaz az élmény kerít majd hatalmába, hogy nekem szabályokhoz mérten kell reagálnom és dolgoznom, és én nem tudok sokszor, szóval, hogy nekem ezzel problémáim vannak, a személyemből fakadóan én nem bírom a korlátozottságot, vagy a bezártság érzését, és ettől rettegtem, és ezt jeleztem is Csabának, aki megnyugtatott, meg akkor volt egy beszélgetés az Ivánnal, a Hargita Ivánnal, meg Bagó Bercivel is, akik mindketten ugyanúgy megnyugtattak, hogy ebből nem lesz ilyen nagy gond. Úgyhogy amikor ezt megkaptam, akkor már kíváncsian és nyitottan jöttem. Egy kicsit essék szó arról, hogy ugye azt mi fogadta, ezt már tudjuk. Ugyanakkor az is nagyon fontos, hogy nem csak a tánctagozat vezetőjeként, hanem ugye Horváth Csabával együtt, hanem színművészként is meg kellett mérettetnie magát. Ez meglepte? Hiszen ez a folyamat jelenleg is tart.
Igen, hát ez nagyon jó, meg nagyon... Nekem ez kihívást jelent, és szeretek így úgy a feladatokkal megküzdeni, amikor van egy feladat, és ahhoz fel kell tudnom nőni, és meg kell vele vívnom, meg kell harcolnom ezekkel a kihívásokkal. Én előtte már prózában megnyilvánultam a Csabának a darabjaiban, a Forte társulaton belül, tehát ez olyan szempontból nem volt számomra idegen vagy ismeretlen terep. Hát itt is kaptam olyan mértékű és méretű feladatokat, mint a Forte társulatban. Az pedig, hogy már a Hargita Iván vagy a Szikora János igazgató úr a Hamletben szerepben gondolkozott bennem, az meg hát egy külön adomány és kincs volt az életemben, és ezt most is nagyon köszönöm nekik, hogy akkor abban a helyzetben rám gondoltak. Kell, hogy beszéljünk a Hekabéről. Ez egy áttörés volt mindnyájunknak. Igen, ez 2015, azt hiszem 15-nek, 15 novemberében készült, és hát megkerestem a vezetőséget, hogy szeretnék egy önálló darabot csinálni. Vannak táncosok, akikkel dolgozni lehet, és megfogalmazódott bennem egy vágy, hogy ezt most szeretném nyilvánosságra, vagy a közönség elé tárni, ezt a bennem munkálkodó gondolatokat, problémaköröket. Úgyhogy ez indított el arra, hogy ez létrejöjjön a Hekabé. Mondhatjuk azt, hogy teljes életet él? Hiszen idestova 5 esztendő telt el, mióta megérkezett hozzánk. Itthon van? Erre azért dadorászom, mert éppen most nem hosszabbítják meg a szerződésemet, tehát én augusztus 1-től nem leszek a színház tagja, mert úgy döntött a vezetőség, hogy elbúcsúzik a munkámtól, úgyhogy ebből a szempontból én nem tudom azt mondani, hogy itthon vagyok, most keresem az otthonomat, úgyhogy nekem eddig tartott ez a székesfehérvári, úgyhogy belekérdezett a közepébe, mert hogy én megkaptam a felmondó levelemet, úgyhogy sajnálom. Csalódott? Nem így terveztem, mert én tehát amilyen félelmeim és kétségeim voltak az elején az itteni létezésemmel kapcsolatban, olyan nagy elánnal vágtam bele, és olyan nagy kapukat és ajtókat nyitott a számomra, és azt hittem, hogy ez tovább fog folytatódni, vagy van itt helyem a társulaton belül, és hogy az bebizonyosodott, hogy megkedveltek, és ezt ezúton is nyilvánosan is köszönöm az egész társulatnak, mert voltak visszajelzések, és tényleg nagyon megtisztelő, megható, de azt sajnálom, hogy nem tudtam, vagy nem biztos, hogy én nem tudtam meggyőzni a vezetőket, hanem lehet, hogy valamit ők így gondolták, és ezt el kell tudnom fogadni, úgyhogy az élet más utakat mutat nekem, és valószínű, hogy nem itt a helyem. Szomorú ez a búcsú. Mit kívánjak önnek? Szerintem bízom benne, hogy meg fogom találni a helyemet és az utamat, és abban is bízom, hogy folytatni tudom azt, amit itt kísérletezésképpen elkezdhettem, és ez lehet, hogy így akarta a Jóisten, így akarta az élet, úgyhogy köszönöm, hogy eddig is itt lehettem, Fehérváron. Mi köszönjük.